Sziasztok, srácok! Ma ki fogjuk bontani ezeket. Nekünk már van olyan labubunk, de most egy másik fajta labubút fogom kibontani, és egy kis ilyent. Ezt pedig ezzel kezdek. Remélem, hogy a sima lesz. Ez itt a sima, hogy a ják. Melyiket kaptam? Itt kell kibontani, 3, 2, 1. Öcsém, a sikátert kaptam. Szikret az a rákos vagy? Igen, látod? Itt egy kicsit ide kopatott, de összehasz, durva. Oké, sziasztok, sziasztok! Ma ki fogom bontani ezt. Úristen, mert még izgalmasabb. Öcsém, még ha minden nap fúfúnak kellene lennie. És abban melyiket szeretnéd? Dada vagy Q-O-Q-O-Q. Félrák, anya. Jaj. Jaj, milyen cuki! De vicces. Jaj. Milyen jól néz ki. És melyiket kaptad meg végül? Szerintem 5. Onnét? Megnézhetem? Igen. A dobozát? Ja, nem. Tessék. Azt kaptad meg, ami a izé. Ez a baba. Ez a baba. Úgy nem olyan szörnyű szaga van. Igen? Igen, szörnyű szaga van. Igen. Szagodnak is olyan szörnyű szaga van. Aranyos.